Ugye 2002, tovább 10 évvel ezelőttiek ezek a kísérletek, így fejből nem is emlékszik a részletekre, ezért itt előhívta a beszámolót, az akkori beszámolót. And I should say, a test in Switzerland is not the same as a test in Hungary. It gives some indication, but it is not necessarily the same. És nyilvánvaló, hogy egy svájci kísérlet ez nem ugyanazt az eredményt hozza, mint ha Magyarországon tesztelték volna a fajtákat, lehet következtetéseket esetleg levonni, de ezt nem szabad egyenlőségjelet tenni a kettő közé. So for maestro, it said consumption, potato for consumption, not for industry. A maestro esetében étkezési burgonya került vizsgálatra, nem ipari felhasználásra termelt. Low susceptibility to late blight, that is Phytophthora. Tehát Phytophthora nagyon ellenálló volt, mert kevéssé volt vele gond. Azt mondta, hogy kevéssé volt fogékony. Ja, akkor azért nézzek rá, hogy javíts ki nyugodtan, ha fordításból esetleg nem. Then it says good yield. Jó termésmennyiséget hozott. Shape oval and rather small. Viszonylag kicsi méretű ovális termést hozott. Skin yellow to brown. Sárgától barnáig terjedő héjszínnel. The skin was often rough, not flat. A bőr az sokszor rücskös vagy nem sima volt. There was relatively little scab. Viszonylag kevés volt a varasodás. Cooking type B to Z. B-C közötti főzési típusba tartozott. Not very, storage was not very long. A tárolhatóság az nem volt túl hosszú. And in the year 2002 it says it could be promising for organic farming, more experiments in 2003 up-down. 2002-ben a végkövetkeztetés a fajtából az volt, hogy potenciálja van a biogazdálkodás számába, érdemes folytatni vele a kísérleteket 2003. I can tell you in the next year we had more or less the same results. 2003-ban gyakorlatilag hasonló eredmények születtek. What turned out to be a problem was the color of the skin, which was quite brown. It's rather dark in comparison to other varieties. Ami problémásnak mutatkozott, hogy a héj színe az eléggé barnás árnyalatot kapott, sötétebbet, mint a többi. And at that time we had other varieties in the same cooking type B2C, which were more promising. És akkoriban B és C közötti típusból más fajták is jelen voltak, amelyeket végül is jobb eredménnyel zárták ezt a kísérletet 2003-ban. So it was not a bad variety, but we had other varieties which were better, and therefore we gave up with maestro. Tehát nem volt ez egy rossz fajta, csak voltak jobbak is a versenyben, és ezért aztán 2003 után a maestrót nem folytatták már az kísérleteket vele. And in the same year also Pamela, again for consumption. A Pamela fajta ugyanúgy 2002-ben ismét csak étkezési burgonya vizsgálatban vett részt. Again, low susceptibility to Phytophthora. Megint csak alacsony fogékonyság a Phytophthorával szemben. Good yield. Jó termés. Tubers were round to oval. Gömbölydedtől oválisig terjedő gumók születtek. The skin was flat and red. Lapos és piros héjú bőr. Sima. And it was quite susceptible to common scab. És a sima varasodással szemben viszont fogékony volt. The flesh was light yellow. Ilyen halvány sárga hússal rendelkezik. And quite often we found these brown iron spot rust, internal rust. Gyakran rozsdafoltokat találtak belül. Cooking type B to Z. B és C közötti a főzési típus.
Then the conclusion is, for the Swiss market, the skin was too red, the color was too intensive, it was too sensitive to scab, and the internal rust was also considered as a risk. Tehát összességében a Svájc, ugye pont fordítva van a preferencia, mint Magyarországon, tehát ők a sárga világos héjú fajtákat kedvelik, és ott azért, mert ez egy rózsahéjú és elég intenzív színű fajta, ezt inkább negatívunként rótták fel neki. Ezen kívül a varasodás miatt és a rozsdafoltoknak a rizikója miatt ez végül megállították a kísérletet, nem folytatták meg. So we decided not to continue with this variety. Igen, tehát a svájci piacon nem láttak benne akkora lehetőség. But I should say, in Switzerland, the red potatoes are a very small niche, and the big market is the yellow potato. And if it had been as in Hungary, we might have continued. De hát ezt hozzá kell tenni, hogy Svájcban tényleg a sárga héjú fajták a 80%-a a piacnak, vagy még több, és a rózsahéjúak a kisebbik rész, és akkor a magyar viszonyokra lefordítva ez nem teljesen biztos, hogy ugyanígy alakult volna ebbe az a fajta esetében. So that's all from my side, if there are questions. Hát ennyit szeretett volna ehhez mondani, hogyha van kérdés, akkor nyugodtan lehet fordulni hozzá. Okay. Maybe could you just give us some examples in your practice with the experiments, how you continued, or what were the directions you tried to follow in next year after the first? Csak azt kérdeztem, okay, hogy elmondaná a tapasztalatait arról, hogy őnáluk, amikor elindult ez a fajta on-farm burgonya kutatás, hogy döntöttek, vagy milyen irányok merültek föl folytatásként, és végül is mi számított. So, you mean how we should now continue with the... Yeah, in the Swiss example, how did you do the continuation when you started with these on-farm experiments? Well, basically every year we looked at the varieties. Some varieties were very good, we kept them. Some varieties were very bad, we threw them out immediately. And some varieties were a bit unclear, and we kept them for another year, maybe even a third year. But after 2 or 3 years we had to decide. But sometimes a variety you clearly see after the first year, either it's not good or it's maybe good but it does not fit our market. And then we gave up immediately because the number of varieties you can test is very limited. When you keep a variety which is more or less promising, it takes away the place of another variety, perhaps a more modern variety which could be better. Tehát önállók úgy működött, hogy ugye elkezdtek egy fajtasort tesztelni egy első évben, és akkor az eredmények függvényében eldöntötték, hogy melyik az, ami bevált tényleg, és érdemes vele tovább foglalkozni, azt tovább vitték későbbi évekre is, melyik az, ami egyértelműen kiesett, tehát nem állja meg a helyét, vagy azért, mert termesztéstechnológiailag, vagy betegség szempontból, vagy pedig a piacosság miatt, és azt azonnal elvetették mármint, hogy nem vették bele a következő évi kísérletbe, és voltak olyanok, amiknél egyértelműen nem lehetett egy év után eldönteni, azt második évben is megpróbálták, vagy maximum harmadik évben, de ugye nagyon limitált a fajták száma, amit egyszerre ki lehet próbálni, tehát itt mindig elég szigorúnak kell lenni, hogy mi az, amit az ember folytat, és mi az, amit nem. So, this is only the summary in the front of our report, but you see there is first a description, tuck, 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 and then there is always a conclusion. Continue, do not continue. Tehát így ebből látszik is, amit felvetít az ő riportjuk, vagy összefoglalójuk. Először is egy leírás tapasztaltakról, a fajtákhoz, és végül pedig a döntés, hogy akkor érdemes, vagy nem érdemes jövő évben vetni. I remember about 3 years ago when I met the people from the Swiss potato trade, I showed them all the harvest of this year, and they said with everything, not good enough, we don't want to continue. And in the end someone came to me and said,
I hope we have not frustrated you. And I said, no, you haven't, because if we find every potato wonderful and continue with every variety, we will get blocked within a few years. We cannot work anymore. Tehát amikor először kezdett Svájcba foglalkozni ilyen jellegű fajta vizsgálatokkal Burgonyánál, akkor az eredményeket bemutatta az ott elég jól szervezett Burgonya értékesítés képviselőinek, és akkor azok nagyon keményen megmondták, hogy ezt ezért nem, ezt azért nem, azt amazért nem, és csak nagyon kevés volt, amire azt mondták, hogy ez tényleg értékes. És megkérdezték utána, hogy ugye nem bánja, vagy nem esett neki rosszul, hogy így elég keményen kiválogatták, és mondta, hogy nem, egyáltalán nem, hiszen nem foglalkozhat ennyiféle fajtával egyszerre, illetve tudja vizsgálni őket, tehát nagyon hasznos az, hogyha be tudjuk határolni az optimális fajta sort, vagy fajtákat. Okay. I think that's it. Hát nagyjából így, tehát ők a fajtákat válogatták tovább. Ja? Köszönöm, hogy egy ilyen áttekintést hallgattam a svájci kísérletekről, pontosan a két fajtával kapcsolatban. Ez is szélesíti át az ismeretek körét. Köszönöm, megvállalom. Akkor Mari fordítasz. Ja, sie hat sich bedankt, dass sie diese Ergebnisse sehen könnte von den Schweizer Forschern. Ja. All our results are in the internet. You can see all our results, you can download. Minden eredményt van az interneten? Igen. Köszönöm, hogy ez a svájci kitekintés rövidített az ismereteket az említett két fajtával, a kamerával, meg a Microsoft kapcsolatban. Az én választások azért esek erre a két fajtára, hogy az ajánlásra kerüljön, mert a magyarországi termesztési eredmények némiképp mások voltak. Annélkül, hogy bármilyen egyéb tényt kétségbe akarnék vonni, de azért kiegészítésül még hozzáteszem, hogy egyrészt a svájci körülmények szinte semmiben nem hasonlíthatók a magyar termesztési körülményekhez. Másrészt pedig, ezt konkrétan a maestróra mondom, Svédországban ami szintén a maga nemében egy extrém burgonya termesztési körülményeket biztosít, egy rendkívül közkedvelt fajta. Ezzel csak arra akarok rávilágítani, hogy a burgonyának nagy a plaszticitása, sokféle körülményhez tud alkalmazkodni, ezért amelyik egy országban nem állja meg a helyét, attól még lehet nagyon sikeres máshol, más termesztési körülmények között. Köszönöm. Péter. Nekem rövid kérdésem lenne, hogy láthatjuk a protea és a trabant fajtákat, ezek mint industri kartoffel szerepelnek, hogy ez milyen feldolgozási cél jelent? A trabant ennél a két fajtánál, tehát a ipari feldolgozás. Ez élelmiszeripart jelent, vagy pedig keményítő vagy szeszgyártás? Yes. In Switzerland we have two major potato industries. One is for chips, which is crisps through English, and the other one is for French fries, which are made in the factory and frozen and sold as frozen French fries to restaurants mainly, where they heat them up. So this is, for chips we need round potatoes, for French fries we need very large potatoes. So that's the main difference. Svájcban két fő ilyen élelmiszeripari feldolgozási cél van, az egyik a chipsgyártás, amihez kerek gumókra van szükségük, a másik pedig az ilyen mélyfagyasztott hasább burgonya gyártás, amihez pedig nagy gumók kellenek, ez a fő különbség között.